Sziasztok, mint azt láthatjátok, ma nem a konyhából, hanem innen a tágas autómból jelentkezem, már csak azért is, mert hogy egy kirándulásra invitállak titeket. Elmegyek Balatonboglára, ahol is a gömbkilátóban vagy környékén elkészítek nektek, illetve jó magamnak egy igazi kirándulós kaját, egy szendvicset, ami nem lesz más, mint egy mustáros, 5 hagymával készült pulyka szendvics. Na, akkor induljunk! És már meg is érkeztünk, itt a gömbkilátó, az út az körülbelül 10 másodperc volt, úgyhogy hát ez így nagyon praktikus. Nem egy olyan nagy túra, mégis benne van a kirándulás élvezete. Látjátok a Balatont, vannak jó éttermek, amik nyitva is vannak. Na, hát gyerekek, akkor meg is érkeztünk. Tényleg itt van a hátam mögött a gömbkilátó, illetve a túra útvonal feljárata. Úgyhogy előveszem a hátizsákomat és irány a túra. Jó, hát igen, kicsit nehézkes, nem tudok már beszélni se. Szóval nehézkes feljutni, mivel több 10 kiló hátizsák. Teljes menetfelszereléssel. Nézem a táblákat, nincs kiírva, hogy főzni tilos, úgyhogy akkor lehet. Nem, köszönöm, nem kell a mentő. És itt vagyok, fent vagyok. Nem áll. Hát a kocsival is föl lehet jönni. Jó, hát bizonyos személyeknek. Én nem tartozok közé. Na, akkor már csak egy kis emelkedő van itt a domb. Na, akkor gyerekek, ezt a szendvicset, ezt akkor itt fogom elkészíteni ezen a padon, háttérbe a Balaton, előtérbe a gömbkilátó, és magát a szendvicset majd a gömbkilátóban fogom elfogyasztani. Na, és akkor nézzétek, hogy hogyan is készülök fel egy ilyen túrára. Akkor kipakolom nektek a dolgokat. Na jó, itt van 2 karabiner, ugye? Ezen vannak a főző egységek. Egy serpenyő és egy, ezt le kell venni, egy tűzhely. Igen. Erre kicsit beakadt a dolog. Ezt jól ismeritek. Így. Már meg is van. Egyszer. És akkor jöjjön a csomag. Íme a szett, ami ki van most már pakolva, és akkor részletesebben, ugye azt mondom, hogy 5 hagymás lesz a dolog, hát azt mondja 1, 2, 3, 4 és 5 hagyma, fokhagyma, lilahagyma, póréhagyma, édes fehérhagyma és makói vöröshagyma. Ez lesz benne, valamint egy kis csili, paradicsom, petrezselyem, bacon, pulyka, szeletkék, egy kis barbecue szósz, egy kis mustár, ugye ezzel a mustáros hagymával lesz igazán ízes ez a szendvics, és akkor friss pékáru, valamint alkoholmentes sör. Először is az alkoholmentes sört nyitjuk ki. Van egy technikám, megfogjátok, ide teszitek az erdélykést, és puff, már le is jön. Aztán töltöm. Így. Hát ez egy barna alkoholmentes sör természetesen, mert annak sokkal jobb az íze. Van karaktere, és kemény habja. Bár azért annyira habért nem vagyok oda. Na jó, kitöltjük, megmelegedni nem fog, mert még kb. 4 fok van. Jó, ami még fontos, az egy nagyon finom száraz kolbász, melyből egybe harapok egyet. Így indul. Közben melegszik a serpenyő, és elkezdem sütni a békönt. Na, miután
egy kicsit átpirultak, tehát kijött belőle egy kis zsiradék, akkor félrehúzzuk. Továbbra is a serpenyőbe hagyjuk, és jöhet bele a pulyka szeletke, mert hogy azokat készítettem ide elő. Azt mondja, hát hoztam sokat, ez ilyen pulyka steak. Nagyon szaftos hús, egyébként ez a melle részéből van levágva, méghozzá azon része, ami ugye a csirkemellnél ez a kicsi leeső. Na, az a pulykánál ez egy jó nagy, és ez egy nagyon kellemes és nagyon puha, szaftos húsrész. És akkor most jön a lényeg, hogy ukára fogom a mustárt. Rányomok a tetejére kicsit, így. A mustár lepirítva, majd a hagymával, a pulykával, a füstölt békönnel, hát az lesz maga a töké. Szórom ide a fokhagymát, hogy az is elkezdjen pirulni, illetve szórok rá egy kis lila hagymát, így. Ez az. Na egyébként én tényleg mindig így járok, ha elmegyek túrázni, akkor ott vannak kis hátizsák, összerakom otthon hozzá a dolgokat, hogy itt már ne kelljen vele bajlódni, és ezt tanácsolom nektek is. És akkor voltak éppen egy ilyen mobil serpenyővel, ami lehet egyébként kisebb is, egy tök jó családi programot hoz egyből létre. Mert pad az országban rengeteg van, ez a motyó egyébként meg bárhol elfér. Hátsó ülés, első ülés, vonat, mert megmondom őszintén, ha vonattal jöttem volna, azért a hagymának volt illata ennek az 5-nek, úgyhogy kibontottam a hátizsákot, olyan illata volt, vagy szaga, ez a tipikus ilyen előre megvágott hagymaszag, gondolom ismeritek, hogy az lehet, hogy nem jött volna jól ki, de a lényeg a csomagolása, be van csomagolva, akkor nagy baj nem lehet. Jó, szóval a sok hagyma, és most még rányomom a csilit is, ami nem annyira csípős fajta, nem kell megijedni, ez ilyen közepesen csípős, nagyon kellemes. És akkor, hogy összeessen a hagyma, ilyenkor jöhet rá a só, egy kis bors, így, és amíg elkészül, addig leülök, és fölvágom a zsemléket. Kicsit szétnéztem ugye közben, de visszacsaltak az illatok. Mint azt látjátok, körbe van barikádozva itt a főzőplac, már csak azért is, mert nagyon erős a szél. És ilyenkor, hogyha így mentek el túrázni, mert láthatjátok, hogy ez nagyon jó ötlet, és nagyon jó praktikus dolog, hogy bárhol megálltok, tudtok egy kicsi falatot a családnak vagy magatoknak sütni, főzni. Szóval körbevettem, mert a tároló szerkezet az ugye azért jó, mert köré teszed, és a szelet megállítja, ide teszed a hátizsákot, és nézzetek, lássatok csodát, ott pirul benne már minden. Most le kell vegyem, így, és akkor mutatom is, hogy nézzétek csak, lepirult a mustár, összeesett a hagyma, de az a lényeg, hogy nem kell teljesen szétpirítani a hagymát, hanem legyen egy ilyen ropogósága, és a mustárral, a békönnel, hát ez egy fantasztikus ízvilág. Viszont én most megküldöm egy kis barbecue szósszal. Mert ilyenkor, amikor túrán vagyok, akkor általában ezek a palackok beférnek, és nincs velük gond, rányomjátok és már ízesít is. Ezzel összekeverve áll össze aztán a szendvics. Így, ez az. Szóval, ha nincs füst, használjatok dobozból. Na és akkor, ha elkeverem, akkor nézzétek meg, egy szaftos, hagymás, mustáros, ízletes kis ragút kaptok, amit aztán mindenkinek a szendvicseibe be tudtok tölteni. Úgyhogy most még egy kicsit itt el van. Adok hozzá friss petrezselymet, csak így rávágva. Így. Ilyen nagyobb darabokba. Legyen mit harapni. Így. Kicsit hagyom még itt a melegen, addig vágok egy kis paradicsomot. Így, így. Nagyon ügyeljetek arra, ugye, hogy a keletkezett szemetet, göngyöleget, azt mindig vigyétek magatokkal, vagy a kihelyezett kukába rakjátok bele, de én mindig azt szoktam csinálni, én magammal is viszem, ne teljen az a kuka, hagyjuk a helyet másnak. És a lényeg, hogy kell egy kis szaftosság, egy kis nedvesség is ebbe a szószba, ezért ezeket a nagyon édes koktél paradicsomokat, ami erre kiválóan alkalmas, szépen fölkaszaboljátok, hogyha nem ettétek meg még az idefele az úton,
és akkor ezt is hozzá lehet adni. Így. És egy kicsit megroppan, és már is lesz egy ilyen szaftossága a szendvicsnek, amit be tudsz szívni a szendvics kenyérhez. Most nézzétek meg. Oh. Tehát körülbelül ez egy ilyen 15 perces kaja, és ez legalább ilyen 4-5 szendvics kijön ebből, és akkor lehet folytatni a túrát. Fölvágtuk ugye a kenyeret, és akkor ebbe a következő képpen jön bele a cucc. Alulra én mindig a bacon szoktam belerakni, ilyen durván, így, azaz. Ez még oda jó beleszívódik a paradicsom szaftjával, akkor ráküldök egy kis pulykaérmét, így, és akkor most a lényeg, ugye ebből a hagymás raguból, itt van, tehát össze van esve a hagyma, így beletoljátok, és az egészet rácsukod így. Ez le fog esni, ezt nem? Így. Össze kell azért nyomkodni, hogy látjátok így, nagyon szaftos, és ez a szaft belemegy a zsemlébe. És így ezzel egyébként elkészültünk. Ennyi. Ezt tudja ez a szendvics, és nem eszem, még megcsinálok még egy 2-3-at, de ide rakom. Így, rakok mellé egy kis paradicsomot, azt is lehessen enni. Mellé rakom a sert, és csinálok még egy szendvicset. A legjobb része ugye a szendvics elfogyasztása, de természetesen azért egy kis kolbászt is még ide köretként rakok mellé. Így. És akkor, ha ez is ott van a tálcán, akkor még egy kis friss lila hagyma, mert ugye ez még ropogósabb, a benti az ugye párolt, és akkor lehet csemegézni. Hát ennél pazarabb és élménydúsabb és élvezetesebb dolgot nem tudok elképzelni, úgyhogy mindenkinek tanácsolom azt, hogy kerekedjen fel, menjen kirándulni, rakjon össze magának egy kis főzőegységet, vigyen magával egy-két alapanyagot, és mindenki érezze jó magát, töltődjön fel, mert így lehet igazából feltöltődni. Jó étvágyat! Sziasztok! A Balaton legyen veletek!